Jó szagot kívánok! Bűzvelet! Bűzveletek! Köszöntelek benneteket az Anonim Büdösek klubjában. Szaktársak, lássuk, hogy ki jött el a mai összejövetelünkre. Kálmán vagyok, borz és görény inszeminátor. 3600 napja büdös. Szervusz Kálmán! Lehel vagyok, halpikkelyező, hobbi időkút belső építész, 4832 napja büdös. Szervusz Lehel! Szevasztok! Elnök asszony, ki az új tag? Jaj, valóban, kérlek, mutatkozz be. Sanyi vagyok, bioszippantós. Szevasz, Sanyi. Szevasz. Szevasz. Mellé ülhetek? Persze, persze. Patron Ádám. Jó, lehet, csak kérlek, hogy ne lehelj rá. Jó, csak egy kicsit, mert végre egy igazi ígyez. Jó, hát tűrtőztesd magad. Inkább hallgassuk meg Sanyit, hogy miért jött el hozzánk. Igen, valamikor nekem is volt rendes állásom, házam, feleségem. Aztán elváltunk, és a vállóper után a feleségemnél maradt a szappan. Innentől már nem volt megállás a lejtőn. Először csak nem mosakodtam, aztán 1 éven keresztül ugyanabban az alsógatyában jártam. És azt is úgy kaptam, használtam. Sajnos életem részévé vált, hogy büdös vagyok. És, Sanyi, mit szóltak a munkahelyeden? Először úgy csináltak, mintha nem vennének észre semmit, de aztán karácsonykor, amikor egy Wunderbaumot díszítettek fel nekem, akkor megértettem a célzást. Hát a velóhelyemen én is próbáltam kaviggautolni, bevallani, hogy büdös vagyok, de azt mondták, hogy már tudják. Igen, én azt hiszem, hogy az volt a mélypont, amikor egyedül kellett utaznom a 7-es buszon. Pedig amikor felszálltam, akkor még tele volt. Hát köszönjük, Sanyi, az őszinte beszámolót. Mi azért vagyunk, hogy együtt próbáljunk meg büszkék lenni a büdösségünkre, és ebben talán segítenek ugye a többiek tapasztalatai is. Lehel, kérlek, mesélj az élményeidről. Én nekem bár az édesapám is súlyosabb büdös volt, úgyhogy én bennem genetikailag bennem van a lábszag. Mi 7-en voltunk testvérek, de csak egy pelenkák volt. Hányózacskót kaptunk karácsonyra, azt is tele. Parancsolj, Kálmán! Én gyerekkoromban a rossz szagom miatt világgá akartam menni. Világgá is mentem. Állítólag kutyákkal kerestek, de azok nem voltak hajlandók követni a nyomomat. 2 meg is döglött. A szüleim kanárit tettek a szobámba, és ha madár lefordult a rúdról, akkor kimenekültek. Mivel nem voltak barátaim, ezért elkezdtem állatokat tartani. Először csak döglött kanárikat, aztán malacot és kecskéket. Kecskék. Volt görényem is, de olyan önbizalomhiányos volt, hogy öngyilkos lett. 30 percig visszatartotta a lélegzetét, és az pontosan fél óra. Az pont. Igen. Hát köszönjük szépen a tanulságtételt. Sanyi, te próbáltál úgy leszokni a büdösségedről? Hogyne, többször is, csak sajnos gyenge vagyok hozzá. Próbáltam először illatszerüzletbe járni. Hát sokan voltunk ezzel így. Igen, de kidobtak, mert bebüdösítettem az illatgyertyákat. Aztán otthon csináltam magamnak egy kabátot Wunderbaumokból, hogy emberek közé tudjak menni, de akkor meg elkaptak a kukások, és be akartak dobni a karácsonyfadarálóba. Uraim, szaktársak! Sanyi példája is mutatja, hogy eljött a cselekvés ideje. Ideje tennünk valamit, hogy a társadalom végre elfogadjon minket is, a mi követeléseinket is, úgyhogy ezennel meghirdetem a büdös büszkeség napját. Uraim, nézzük meg, hogy mik legyenek a követeléseink. Szerintem ne hívjanak bennünket büdösnek, mert az annyira megalázó.
Inkább mondják azt, hogy alternatív testkémiájúak. Ez jó, ez nagyon jó. Vagy hogy odorral élő. Ez még jó. Igen, az irigy hónajmirigy is változtassa meg a nevét. És a büdöskét ezentúl hívják Szagoskának. És legyenek büdös barát munkahelyek. Meg legyenek Úgy van. büdösítésre alkalmas helyek. A zászlónkon pedig legyen 2 döglött sas. Körülötte legyekkel. Meg a büdösek is házasodhassanak. Így van. Ez eddig is volt. Hát, én nem tudom, a miénk például érvénytelen. Az anyakönyvvezető azt mondta, hogy csak telefonon keresztül lesz jelen, de akkor sem értettünk semmit az ökletezéstől. Szerintem meg nekünk büdiknek legyen ingyenes a parkolás. Legyen egy ilyen kis igazolványunk, kék alapon egy fehér figura, csomóra kötött orral. Hát, Sanyi, ez nagyon jó, ez nagyon jó. Hát csak egyetlen probléma van, szaktársak. Hát attól félek, hogyha kivonulunk az utcára a követeléseinkkel, akkor megdobálnak minket záptojással, nem? Meg rohadt paradicsommal. De baj, éljen! Gyerünk az utcára! Ez kell nekünk! Élezed a szagomat, tiszteljed a jogomat! Élezed a szagomat, tiszteljed a jogomat!